Bud Spencer, újlapidénes. Philip Michael Thomas, Khalid Arthur. Őrangyalok. További magyar hangok. Melis Gábor, Katona Zoltán, Szélyes Imre, Besenyei Emma, Rohatis Andrea, Mikula Sándor, F. Nagy Zoltán, Zágoni Zsolt, Janovics Sándor, Juhász Tóth Frigyes, Vennes Emmi, Bartuc Attila, Antal László, Némedi Mari. Magyar szöveg Szojka László, hangmérnök Hegede Béla, gyártásvezető Borkesz Andrea, szinkronrendező Győrvári Judit. A szinkron a Premier International megbízásából a Sington stúdióban készült. Producer Csaba László, forgalmazza a Premier International. A forgatókönyvet írta Rosario Galli, Alessandro Capone és Ruggero Deodato. Just try to make good. We're guardian angels, we'll give it a rumble, but maybe we're misunderstood. We can just try to make good. Fényképezte Sergio Daffizi. We're misunderstood. Zenéjét szerezte Enrico Riccardi. Maybe we're misunderstood. We can try to make good, but maybe we're misunderstood. Maybe we're misunderstood. Rendezte Ruggero Deodato. We can just try to make Aranyláz. Befellegzett. Oh, jól van, megint győztél. Ne. Nyugi, nyugodtan, még megsérül. Elkaptuk. Vigyétek. Óvatosan. Nem. Kész vagyunk! Kéne a bogrács! Egy pillanat és jövök! Nem lehetsz olyan éhes! Figyelj, ha nem sietsz, megesszük a te vacsorádat is! Samuel, nem üdvözöljük a szerzeteseket? Nem, nincs rá idő. Csomagoljunk és menjünk. Valami baj van? Nem, nincs semmi baj.
Hogy természetes. Zakariás atya, olyan boldog vagyok a társaságodban. Mindent és mindenkit elfelejtek. Nem tudom, hogy mondjam el ezt az érzést, atyám, de én... Fölösleges föltennünk olyan sok kérdést. Az a legfontosabb, hogy hagyjuk magunkat vezetni a természettől bármikor. De! Mi a baj, atyám? Megharapott egy kis... Nem! Nem! Zák! Csillapodj, Zák! Nem! Nyugi, hagyd abba! Mindenki hal bennünket. Nem bírom már tovább, nem bírom ki! Nem akarok San Rolandóban maradni, Santa Consuelo sokkal jobb volt! Elég volt, Zák! Kérlek, hagyd abba! Gyűlölöm ezt a helyet! Összeomlottál, Zák! Nem maradok tovább! Utálom ezt a csuhát! Jól van! Szeretnék megcsetnézni, és mérgezni magam hotdoggal, amit petróleum alapú mustárral adnak. Nyugodj meg, Zák! Egy nőt akarok! Azonnal akarok egy nőt! Nőt akarok! Campana, atya! Nőt akarok! Ne vegyél! Itt vagyok. Figyelj, testvérem, nagyon-nagyon aggódom Zak atya miatt. Megrendült, Aite? Nem egészen erről van szó. Várom mellé! Az anyja! Hiányzik az édesanyja. Értem. Ez egy misztikus válság. Igen. Tudom a megoldást. El kell vinned őt innen. Van egy régi barátom, egy kis parókián lakik, a tengernél. Tudni fogja, hogy mit tegyen. Nőt akarok! Azonnal mennetek kell. Nőt akarok! Minden tele van vele, Don Alfonso. Csupán a vízbe kell merítenie a kezét, és megtalálni a telléreket. Tudja, a folyó egy San Rolando nevű falu mellett áramlik. Egy misszió van ott, öreg papok és néhány lakos. És én menjek el oda és mondjam meg ezeknek az embereknek, keressenek maguknak új otthont, mivel az embereim elfoglalják a földjüket, mert arany után kutatnak. Ön, uram, valóban azt hiszi, hogy bárkit is érdekel egy csapat tudatlan benszülött és pár vénpap véleménye? Ön biztosan meg tudja győzni őket. Talán igaza van. Gondolkoznom kell rajta. Mondja, Samuel, másnak is szólt a felfedezéséről? Nem, ön az első, akinek elmondtam. És természetesen ön szeretne egyességre jutni velem, igaz? 40% nekem, és 60% önnek. Tisztességes, ugye? Megfelelő. Nos, ünnepelhetünk. Kér egy szivart? Köszönöm, nem dohányzom. Oh. Mert árt az egészségnek. Nem fogadja el a szivaromat. Nem fogadja el a szivaromat, Raúl. Mutasd meg neki a kijáratot. Don Alfonso? Samuel, majd jelentkezem. Miért szomorkodtok? Nem megyünk el örökre. Nem várnátok meg McFit hajóját?
Zakariás atya sajnos nincs abban az állapotban. Veletek tarthatok? Tudnék segíteni. Nem? Borzasztóan veszélyes lehet. Fogalmat sincs, miféle emberek élnek ott. Vadakkal nézünk szembe, akik nem beszélik a nyelvünket. Zsoldosok, csempészek. Léha és könnyelmű lányok. Mindjárt hányok. Igénytelenek. Rosszul leszek a gondolattól is. Ne felejtsétek el meglátogatni a barátomat. Jót fog tenni. Sokáig maradtok távol? Nem. Csak addig, amíg... 2-3 hónapig talán. De miért ilyen soká? Addig maradnak, amíg megteszik, amit meg kell tenniük. Az idő ilyenkor nem számít. Juanito gondjaira bízlak. Nem fárad el, és egy kicsit mindenhez ért. Jó utat, atyák. Visszajövünk. Jelentkezem. Légy óvatos. Vigyázz a lelkedre. Arra mindig vigyázunk. Mindig. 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 Amen. Mi az ördögért hoztuk magunkkal Juanitót? Nem mehetünk volna kettesben? Campana atya szerint Juanito alig eszik, nem alszik, és sose fárad el. Alig eszik. Sosem fárad el. És fogalma sincs az alvásról. Don Alfonso, nagyon érdekes a terve, de hová menjenek San Rolando lakói? Ez nem lesz probléma, Monsignore Villar, nem. Hála Istennek, terjeszkedni kívánok, így rengeteg munka lehetőséget tudok kínálni. Hogyha elmondhatnám a véleményemet. Hogyne, Mauricio. Épp ezért tartózkodsz körünkben. Szerintem Don Alfonso ajánlata oly nagy lelkű, hogy nincs helye tétovázásnak. Hogyne. Az ajánlat nagy lelkű. Valóban nagy lelkű, igen. A San Rolandoért kapott bevételből végre tudnánk hajtani ezeket a fejlesztéseket, és költhetnénk a püspök úr ruházatára is. Akkor megköthetnénk a szerződést. Ó, én már elintéztem, készen van. Az ügyvéd már minden papírmunkát elvégzett. Nos, reméljük, Isten áldásával ez a döntés mindenki számára hasznos lesz és kellemes. Ha megbocsát, kérem, egyéb problémákkal is muszáj foglalkoznom. Viszontlátásra, Don Alfonso. Köszönöm, méltóságos úr. Azt hittem, sokkal nehezebben fog menni. Jó munkát végzett, Don Mauricio. Latba vetettem minden befolyásomat. Maga nagyon okos fiatalember. Erről jut eszembe, Santillana. Az én pénzemet nem az ön részéből fogja fizetni. Nem. Arról már gondoskodtam. Szeretné megnézni? Az nem szükséges. Mi hiszünk az emberekben. És éppen ezért írásba foglalt megállapodásunkat egy barátnál hagytam, aki eljuttatja a rendőrségre, ha netán elhaláloznék. Mondtam már, az egyetlen kocsi, ami itt maradt, ez a Cherokee. Nincs rá garancia, hogy nem adja be a kulcsot. De vigyék el a Mercedes, nagyon jó kocsi, és igen baráti árat kérek érte. A szegény szerzeteseknek nincs annyi pénzük. Menjünk. Várj, Orszó, próbáljuk meg egy kicsit észszerűbbek lenni. Én észszerű vagyok. Akkor vigyék a buszt! A busz ülése túl szűk nekem. Vigyék el a Mercedes-t. Nézzék, gyönyörű kocsi, nagyon tágas. Ugyan, 6 hónap garanciát adok rá.
A jeepet visszük. Juanito is kedveli. Maguk szörnyen csökönyösek. Senki sem tökéletes. Kérem a kulcsokat. És a pénz? Milyen pénz? A pénz! Ó, persze, a pénz. Itt is van. Kérem a kulcsokat, köszönöm. Vezess! Vezessek? Juanito, ülj hátra! Na! Figyelj, ezt oda kell tenni. Hol vannak a gyerekek? A kertben, uram. Nem kéne kint lenniük ilyenkor. Ki felügyel rájuk? Eddig senki sem. Egy igen rátermett dada. Nem szeretem, ha magukra maradnak a kertben. Hányszor kell még elmondanom? A madám kérte, hogy hozzam a kávét. Csak mert annyira tyúkeszű vagy, ne akar mindent rám kenni. Ha nem tudod ellátni a munkádat, jobb, ha felmondasz. Elég, Barbara. Maria, szólj Raúlnak, hogy beszélnem kell vele. Igen, uram. Mi az ördögöt csinálsz? Kiállsz mellette? Nem látod, hogy ellenem fordít? Unom a nevetséges kitöréseid, megértetted? Hülye szuka! Jó, nagyon ügyes. Apa, játszhatunk még egy kicsit? Nem, angyalom, nem. Rengeteg leckétek van még. Kérlek, apa, szeretnék még egy kicsit játszani. Nem, holnap iskola, holnap rengeteg időtök lesz játszani. Gyerünk befelé. Maria, ugye szólt Raúlnak? Igen, uram. Itt is van. Elnézést, Don Alfonso, de szerintem a gyerekeknek nem kéne mindenhol fegyvereket látniuk. Szüksége van rám, Don Alfonso? Raúl, hogy halad a munka? Az építők éjjel-nappal dolgoznak. Éjjel-nappal, de mikor lesznek már készen? Még mindig van néhány megoldatlan... Nézd, Raúl, szólj az építőknek, hogy 3 napon belül be kell fejezniük, különben kereshetnek új állást. Rád is vonatkozik, és rejtsd el a fegyvert a gyerekek elől. Igen, uram. Nos, belátom, jól választottál. Képzelj el egy kedileket ezen az úton. Már rég leroppant volna, nem? Na mindenségit, most boldog vagy? Busszal kellett volna jönnünk. A busz túl szűk nekem. Akkor vonattal. A vonat meg nem erre jár. Nem, helikopterrel, hőlékbalonnal, bármivel. A szentségit neki. Te ügyelj a kocsira, én intézem a többit. Egy rakács óskavas, utálom. Hülye, elegem van. Valószínűleg mérföldeken belül nem találunk szerelőt. Testvéreim! Igen? Ez az út vezet San Rolandóba? Hogyne, egyenesen tovább, és aztán fel kell szállni a kompra. Tudna segíteni? Látja, lerobbant a kocsink. Sajnálom, most nem érünk rá. Ne aggódjanak, a jóisten megsegít. Menjünk. Állj meg, te átkodod! Hogy szakadna rád az ég? Szentségit! Orszó, láttad ezt? Egy pap ült benne. Átkozott! Egy pap! Mi babok vagyunk, és mégsem állt meg! Talán épp annyira volt pap, mint mi szerzetesek. Te szerzetes vagy? Nem. Na, én sem. Ez itt nem jó. Mi a nyavaját csinálsz, Juanito? Jó. Ez nem kell. Ez sem kell. Ez rettenetes.
ön is belátja az előnyeit. Ez lehetetlen. Átérzem a helyzetét, testvér, de nem tudom, hogyan segíthetnék. Monsignore Villar már aláírta a szerződést. És ön vagy én nem tehetünk semmit. Hogy adhat el egy missziót? És annyi év után? Ön tudja, Don, vagy hogy a Manóba hívják? Don Mauricio. Igen, úgy van. Van fogalma róla, hogy hány éves ez a templom? Amikor ifjabb voltam, mint most ön. Tudom, de... Nem tudja! És fogja be a száját, kérem! Nyugodt vagyok, nagyon nyugodt vagyok. De mit mondunk most az embereknek? Hogy Monsignor Villar eladta a missziót? És hogy el kell költöznünk innen? Isten tudja hová? Ehhez nekem semmi közöm. Az új tulajdonos dönti majd el. Valószínűleg jobb helyet ajánlanak, valahol máshol. Ez csak egy trükk, hogy átrázzanak. Bocsáss meg, uram. El kell vonszolnatok a testvéreket, a népet és engem. Erővel! És most, kedves Don Moreno vagy Mauricio, visszaviheti a papírokat a nunciusnak, és mondja meg neki, hogy személyesen jöjjön ide, hogyha azt akarja, hogy elköltözzünk. Az Úr nyilván megvilágítja az elméjét. Az Úr békéje legyen önnel. És a lelkével is. És a nunciuséval is. Julio! José! Carmelita! Kedveseim! Drágaságaim! Hé, Juanito! A te gyerekeid? Hé! Atyám, megáldonának! Nos, voltak éppen mi... Rajta. Áldásom rajtad! Köszönöm, atyám! Halleluja! Van itthon valaki? Nem tudom, miért ragaszkodsz ehhez. Kopogj tovább, és ne kérdezősködj, jó? Elegem van már a rejtélyeidből. Áruld el végre, mi az ördögöt keresünk mi itt. Van itt valaki? Húzzunk innen. Kik vagytok? Mit akartok? Ne mozduljatok! Érzem a gonosz jelenlétét. Megszabadíthatlak téged az ördögtől. Én képes vagyok rá. Jöjj! Öreg. Ilyen súlyos kéz. Akkor nem is lehet más, csak... 10 év múlt el, és a csöppet sem változtál, öregem. Hát, az biztos. Biztosan jót tett neked a börtönkoszt. Erősebb lettél. Pompás az illata. Sohasem sajnáltad a fűszereket belőle, igaz? Most már rengeteg időn van. A munkám nem túl népszerű itt. Mióta ismeritek egymást? Jó régóta. Segítettem az őröknek a fegyenc telepen. De sohasem tudtam vallomásra bírni. Igen, leveleket vittem neki egy nőtől. De ő nem olvasta el. Nos, öreg, mi újság van errefelé? Tarthatunk itt prédikációkat? Hogy mi újság errefelé? Semmi jó. Minden rohadtul megy. És sohasem fog már jobban menni, barátaim. Nem az ifjakon múlik, hogy jobbá tegyék. Ami a prédikálást illeti... Nézd meg! Beszélj az igazgatóval! Beszélj az igazgatóval! Mondd, hogy én küldtelek!
Hálával tartozik nekem. Kiűztem a lányából az ördögöt. Mi? Még egy misszió? Miféle tréfát űzöl? Nem is vagyunk igazi papok. Nézd, megígérted, hogy kicsit kikapcsolódunk. Nem akarok egy másik misszió lenni. Inkább visszamegyek a miénkre. Ne hagyjuk, hogy kisemmizzenek minket. A végsőkig harcolunk. Igen. Kérlek, már is szól, maradjunk higgadtak. És egy szavát sem hiszem el ennek a papnak. Nem lehet eladni egy missziót. De magabiztosnak tűnt, és a papírok rendben voltak. Hasztalan siránkozunk itt. Értesítenünk kell Orszó atyát és Zack atyát. Én is erre gondoltam, de ki tudja, hol vannak. Van egy ötletem, hol lehetnek. Jó, akkor elmegyek értük. Nem hinném, hogy ez jó lenne. Elmennél, Celestino? Igen. Bemehetek? Elnézést! Ha-ho! Bejöhetek? Elnézést! Maradj, ahol vagy! Mutasd a szemed! Megmentelek a gonosztól. Csak én tudom kiűzni a benned lévő ördögöt. Ördögűzésre jöttél? Helyes! Én tudok segíteni. Bocsánat, de pap vagyok. Nem kell ördögűzés, csupán információ. Miért nem mondtad előbb? Nézze, én 2 papot keresek, akik térítőkörútra érkeztek ide. Azt mondod, téríteni jöttek? Igen. Az egyik nagy szakállas, a másik pedig... vékony fiatal. Pontosan! Akkor látta őket? Úgy értem, beugrottak önhöz? Nagyon veszélyes emberek. Vezekelniük kell a bűneikért. Ott vannak lenn a parton. Látja őket? Látom, látom! Enamorado, enamorado estoy, enamorado, enamorado voy, enamorado de ti, nena. Ay, bendito, cógeme pena. Nézze, ott vannak! Orszó atya! Zakariás atya! Zack! Én vagyok, eljöttem! Lányok, törődjetek vele! Köszönöm, igazgató úr! Enamorado y casi loco, pero no importa, yo me la gozo. Enamorado, enamorado, amor, chúpame tu corazón. Orszó atya? Zack atya? Hé, Zack, nézd csak meg! Közénk való! Mondd csak, szerinted nem árt meg neki ez a rengeteg gyönyörű nő? Atyák, valami igen fontos dologról kell beszélnem veletek. Nem érzitek, hogy vétkeznénk a szabályaink ellen vétünk? Celestino, nem követünk el bűnt. Melyik híres szent mondta, a cél szentesíti az eszközt? Orszó, melyik szent volt?
Látod, Celestino, be kell olvadnunk a környezetbe, hogy sikerrel járjunk. Ők mind elveszett báránykák. De én rendkívül sürgető ügy miatt jöttem. Celestino, nem az úr mondta, szeresd fele barátodat? Mi mind szeretjük. Nőket. Meghallgatnátok végre? Tessék, igen, mesélj az aggasztó ügyekről, amik San Rolandóban történtek. Kihajítottak, mint a beteg macskát. Nézd meg! Bájos vagy. San Rolandóban üdülő falu lesz. Pompás ötletnek tűnik. De Campana atya, és mi úgy gondoltuk, hogy a kapcsolataitok a nunciussal... Ne siettes! Gondolkodom. Don Mauricio szerint az új tulajdonos hozza a munkásokat, és buldózerek is jönnek. Nyugalom, higgadj le, gondolkodom. Orso? Nem szándékozunk itt hagyni ezt a helyet, ugye? Úgy értem, már majdnem megtérítettük az embereket, és csodálatos dolgokat teszünk a megtévedt báránykákkal. Igen. Elhallgatnátok? Mind a ketten rettenetesek vagytok. De mi lesz a barikákkal? Igen. Olyan édesek, és a segítségünkre szorulnak. Celestino, eredj öltözni. És ti is menjetek. Ki kell derítenem. Kinek az ötlete volt, hogy üdülőfalut csináljon San Rolandóból? És hogy fogod kideríteni? Egyszerű. Itt a szerződés, megnézzük. Nézd csak. A vállalat neve Esmeralda nyaralófalvak. A hangzása igen szívderítő. Hé, Bill! Hallottad már az Esmeralda nyaralófalvak nevét? Az Esmeralda? Hogyne, ez az ország legnagyobb utazási irodája. Don Alfonso Santillana tulajdona. Hé! Várj, Celestino. Megértetted, mit kell mondanod Campana atyának? Értettem, Orso atya. Tartsunk ki, és várjunk rátok, ti pedig elmentek a nunciushoz. Nagyszerű, Celestino, nagyszerű. Küldjetek hírt, amint lehet. Nos, te intézd el, hogy mindenki higgadt maradjon. Mi elintézzük a többit. A város legjobb helyére küldtelek, és már is visszajöttetek? Attól tartok, Celestino elrontotta a mókát. Sejtésed nem csal. Biztos varázsló vagy. Csak elkezdtünk szórakozni, és... Hát, nem vagyok varázsló, csak munkanélküli ördögűző. Jó éjszakát! Jó ét! Jó ét! Nézd, Orso. Tudod, részt vettünk egymásban, mióta megszöktünk. És azt hiszem, tudnom kéne, mi az ördögöt forgatsz a fejedben. Hogy a gondolataidnak van-e valami köze a fickóhoz, akinek a neve Santana, Santivalia, vagy ilyesmi? Santillana. Santillana. Igen, Santillana. Tudod, milyen diszkrét vagyok? Jól van. Talán túl sokat beszélek, tudod, hogy kíváncsi vagyok. Barátok vagyunk, nem? Igen. Nem erőltetem, de... Ne is. Mi van ezzel a Santillánával? Miatta találkoztunk a börtönben. Jól menő báromból sok barát látogatott meg, sokan kedveltek, boldog voltam. Egész jól mentek a dolgaim. Volt egy nő, aki a számlákra felügyelt. Egy nő. Viszonyod volt vele, igaz?
Fura emberek jártak hozzám, akiket nem bírtam. Csomagokat adtak át nekem, amiket később valaki más magával vitt. Egy idő után közöltem, hogy ez így nem mehet tovább. Tehát egy napon megjelent ő. Santillana. Santillana. Olyan tipikus nagyfőnök. Fehér ruhában. Egy csomó testőrrel. Szóval nyakig benne voltál. Igen, fenyegetni akart. És... segbe rúgtad a testőreivel együtt. Valami ilyesmi. Aztán megesküdött, hogy bosszút áll rajtam. Mi lett a vége? A rendőrség talált 2 kiló kokaint a raktáramban. Mindenkit letartóztattak, a klubot elkobozták, mindent elvesztettem. És tudod, ezt a nőt, Mariát lecsukták. Tehát nem hallottál felőle azóta, he? A többit tudod, most hagyj békén. Gondolkodom. Orso, tényleg sajnálom. Drágám, San Rolandóba megyek egy időre, azt mondják gyönyörű. Sokáig leszel távol? Nem, csupán addig, amíg elintézek egy üzleti ügyet. Támadt egy nagyszerű ötletem. Köszönöm. Miért akarod, hogy itt maradjon? A gyerekek körötte nőttek fel. Már 1000-szer mondtam. Mert kirúgtad a negyedet. Vigyázz a szádra, Barbara. A gyerekek anyját elintéztem, veled is megtehetem ugyanazt. Ne haragudj. Ideges lettem. Az ő hibája. Ki nem állhatom, érzem, hogy gyűlöl. Ne butáskodj. Maria kizárólag engem gyűlöl. Mi lesz ebben a San Rolandóban? Új üzlet. Ugyan, drágám, mondd el. Nem, túl sokat beszélsz. Mindig titkolózol előttem. Maria, rövidesen elmegyek. Vigyázz a gyerekekre? Igen, uram. Drágám, én is vigyázhatok rájuk. Iskola után elvihetem őket moziba. Jól van, de vigyél magaddal valakit. Persze, úgy lesz, ne aggódj. Szia! Van kapásod? Emlékszel a nőre, aki nálam dolgozott? Igen, Mariára, akiről már beszéltem neked. Na és mi van vele? Még sose beszéltem róla, de volt 2 szegény fia, és nagyon szegények voltak, és tudod, néha segítettem egy kicsit. Szerettem. Nagyon szerettem. Ennyi volt. Úgy éreztem, el kell mondanom. Gyerünk, menjünk a városba.
Nézzék, sajnálom, hogy ilyen nehezen fogadják. Az emberek jó megélhetéshez jutnak a városban. Ami önöket illeti, Isten szolgáinak mindig jut hely a földön. Nos, uraim, visszamegyek dolgozni, elnézésüket kérem. Ez a hely gyönyörű, a turisták imádni fogják, Isten kegyelméből. Don Alfonso. Mit akar még? Szeretném tudni, hogy az itteniek miért nem dolgozhatnak az üdülőfaluban? Nézze, atyám, tapasztalt emberekre van szükségem, a parasztok nem alkalmasak erre. De nem lesz semmi baj, tisztességes leszek. Maga egy kizsákmányoló. És azt hiszem, hazugságokkal kábít minket. De nem lesz olyan könnyű kihajítani minket innen. Nem fogunk olyan könnyen eltűnni. Ne feledje! 7 napon belül buldózerekkel fogok visszajönni. És sok munkással. Le fogok rombolni mindent, akármit, ami az utamban áll. Biztos lehet benne. Egy macskos kurafi vagy. Campana atya. Elnézést kérek. Bocsáss meg, uram. De akkor is macskos kurafi vagy. Ez volt az enyém. De átalakították. Egyáltalán nem rossz. Nagy lábon éltél, igaz? Bár előbb találkoztunk volna. Nem maradtál le semmiről. Menjünk. Nézzük meg most, hogy néz ki. Így akarsz bemenni? Nem kéne átöltöznünk? Ilyen ruhában akarsz bemenni? Miért ne? Támadt egy ötletem. Menjünk. Elnézést, atyák, de azt hiszem rossz helyen járnak. Tudnánk valamiben segíteni? Igen. Hozzon nekünk 2 pohár igen jó tekilát. Változnak az idők, de mondja, ez valami tréfa? Nem rajongunk érte. Nincs kiírva, hogy 2 szegény pap nem ihat meg egy tekilát békében. Vagy tévednék? Vagy nem kedvelik a papokat a bárokban, amik a mocsok Santia birtokában vannak? Ő a barátom. Már is mindjárt megyek, Orszó, segítek neked, igen? Le rólam, te! Fogod ide azt a széket! Ide szaladj! Szaladj egy irányba! Azt mondod, 2 pap?
Igen, főnök. Valaki bolondot csinált belőletek. Én is azt hittem, főnök, mert 2 pap nem csinálna ilyesmit. Szerintem köze lehet ahhoz a misszióhoz. San Rolandóban. Valóban? Egészen elképesztő. Véleményed szerint van, ami köze van a San Rolandói papokhoz? Igen, Don Alfonso. Mind így gondoljuk, főnök. Tényleg? Bravo! Mert szörnyen intelligensek vagytok. Ezek nem látszanak véletlenül papoknak? Idióták! Csupa hülyével dolgozom. Ha ezek papok, én vagyok Szent Ferenc. Nyissátok ki szépen a fületeket. Öljétek meg ezt a 2-t. Megértetted? Öld meg! És most tűnjetek a szemem elől. Raúl! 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 Visszajött az a 2 gazember. Hívd fel az építőket, dolgozzanak gyorsabban, készüljön el a terv, mielőtt késő lesz. Megértetted? Igen, uram. És Raúl, azt akarom, hogy senki se tudjon erről az akcióról. Még valami, Don Alfonso? Igen, volna számodra egy munka. Csak nem minket keresel, fiú? De igen. Remélem, hogy nagyon jó okod van erre. Hagyd békén, Bob, megmagyarázom. Maria. Szia, Bob. Szia, Maria. Tudtam, hogy itt leszel. Mikor hallottam, hogy mi történt a klubban, tudtam, hogy te voltál. Hogy találtál rám? Az öreg pap mondta el. Kapcsolatban maradtam vele. Te nem feleltél a leveleimre. Nem, azt hiszem jobb lesz, ha eltűnünk innen. Santiana keresni fog minket. Bosszút akar állni. Azt akarja, hogy megöljenek. Hallottam a saját fülemmel. Ezt akartam elmondani. Nála dolgozom. De nem úgy, ahogy gondolod. Maria, nem gondolok semmire. És nem tartozol nekem magyarázattal. Hazaindultam. Nem jössz el velem? Emlékszel rá? Tőled kaptam, amikor kicsi voltam. De ez a kedvencem. Nem tudok aludni nélküle. 10 éve érdeklődik utánad. És Miguel? Hogy megy a sora? Hozd a kenyeret. Történt valami? Úgy döntött, megbünteti Santillánát a vétkeiért. Egy napon nem jött többé haza. Elmentem a rendőrségre, de hiába. Aztán megjelent a színen Santillana. Azt mondta, Dadát keres a gyermekeihez. Mióta elhagyta a nejét, és ha elfogadom, segít megkeresni Miguelt. Tudom, hogy Miguel halott. De egy anya nem tudja meggyőzni magát. És ha ez az egyetlen módja, hogy megleljem a helyet, ahol...
Hogy megy a suli? Jól. Hála neked. Bob, a gyerek felnő. Férfi lesz, és egy csomó kérdést tesz fel. Valami baj van a kérdezgetéssel? Ha te nem segítesz, talán most az utca közepén árulnám a kábítószereket. Büszke lehetsz. Te vagy az, akire büszke lehet a mamád. Tudod, az egyetlen dolog, amit még mindig nem értek, hogy miért... Igen, te és a mami miért nem... Hisz jobb voltál hozzám, mint az apád. Elég volt, fejezd be az evést és menj sétálni. Jól van, ahogy akarod. Csak egy utolsó kérdést. Jöhet. Nem értem, hogy tudtál nekünk pénzt küldeni, mikor börtönben voltál. Robert, menj sétálni. Muszáj volt neki elmondani az összes részletet, ami téged illet. Ez az én titkom. És most indulás. Oké. Bálványoz téged. Segítened kell. Tudod, mit akar tenni Santillana San Rolandóval? Tudom, hogy egy nagy üdülőfalut akar építetni, de szerintem ezzel csak álcázni akar valami mást. Bob, ez az ember veszélyes. Halálra ítélt titeket. Maria, most mennem kell. Látogatást teszek egy bizonyos Monsignore Viárnál. Jelentkezem. Mondjak valamit? Mit? A csuha jól áll rajtad. Most nagyon vicces. Orso, gyönyörű nő. Tudom. És mit mondunk a nunciusnak? És mit akarsz elérni? A szerződés már érvényes, és a nuncius sem mer újat húzni a gangsterrel. Ha rájön, hogy mi az indíték, visszavonja a szerződést, vagy legalább leállítja az egészet, hogy elkerülje a botrányt. Csak az egyház képes megállítani ezt az embert. Talán. Ezek szerint, Monsignore, a missziót teljesen elpusztítják. Évszázadok térítő munkáját. Köszönöm, hogy mindezt elmondta, és megpróbálok valami kiutat találni. Megígérem. Köszönöm. De ha van valami, amit nem viselhetünk el, az a pletykálkodás. Ég önnel, Monsignore Viár. Ég önnel. Ég velük, köszönöm. Igen. Igen, most mentek el. A városközpont felé. Fogalmam sincs, kitől hallottak a terveinkről. Igen. Bármi áron meg kell állítanunk őket, Don Alfonso. Vigyázz! Nyomás, gyere! Ez meg mi az ördög volt? Nem esett bajod? Mosodába kell mennünk. Senyor Santillana, azt hiszem nem vette észre, mi ez a hely. Monsignore, én tartom a szavam. És ugyanezt várom el a többi embertől is. Don Mauricio azt mondja, majd kitalálom, majd elintézem. De a végén mindent magamnak kell csinálnom. Látja, Monsignore? Az ország gonosz orvosai kutyulták ezt a halálos keveréket.
Nem egészen öl meg, de olyan helyzetbe hoz, aminél a halál sokkal kívánatosabb. Hívom a rendőrséget. Feljelentem. Letartóztatják. Ellenkezőleg nem tesz semmi ilyesmit. Tudja, ezt itt hagyom néhány emberemmel. Szentségtörés volna, ha használniuk kellene. Maga szörnyeteg. Nem remélhető, hogy büntetlenül megúszza. Isten büntetése. Meglátjuk, Monsignore, meglátjuk. Isten önnel. Szóltam, hogy keressék meg őket, Don Alfonso. Ha nem találjuk meg gyorsan őket, az egész tervnek befellegzett, világos? 2 nap múlva el akarom kezdeni a munkát San Rolandóban. Aztán már semmi sem állíthat meg. Rendben, Don Alfonso. A puszta kezemmel szeretném megölni őket. De előbb kellett volna gondolni rá. Gyerünk haza, Raúl. Rajta, Mária, siess! Itt már nem vagyunk biztonságban. Jó, készen vagyok. Hol van Robert? Robert Zakkal van. És az öreg házában várnak minket. Hozod az ő holmiát is? Igen. Jó, menjünk. Rengeteg helységünk van. Érezzék otthon magukat. De mi történik? Elmondanád? Meg akartak ölni. És hajszálhíján sikerült. Lényeges, hogy biztonságos helyen legyél, amíg meg nem állítjuk a nyavajás Santillánát. Figyeljetek rám, most el kell válnunk. Így kell lennie. San Rolandóba kell mennünk. Én is segíthetek Santillana ellen. Ez nem játék, fiú. A kockázat túl nagy. Maradj édesanyád mellett, és vigyázz rá. Gyerünk, Zack. Hajcihő Lupitát. Megérkezett Orszó, atya, nem hallja a trombitát, atyám? A Dudára gondolsz? Uram, atyám! Itt vagytok. Mindenki maradjon csöndben! Üdvözöllek, atyák. San Rolando komoly veszélyben forog. Santillana munkásokkal és gépekkel erre tart, hogy elpusztítsa a missziót. Tehát igaz? Hogy lehetséges ez? Ne szakíts félbe! Köszönöm, Zakkatya. Szívesen. Santillana ide fog jönni, és valódi céljai gondosan elrejti az üdülő falu mese díszletei mögé. Tudtam, Campana atyának igaza volt. És mit akar csinálni? Az egekre. Kérlek, ne szakítsd félbe. Ne szakítsd félbe. Santillana célja, de pillanatnyilag nem számít, mi a célja. Ami fontos, hogy megmentsük San Rolandót. Megmentjük San Rolandót. Kedves atyák, drága barátaim! Most felkészülünk Santillana úr fogadására. Igen! Igen. Soha sem kapja meg San Rolandót! Nem adjuk neki! Soha nem kapja meg! Nem adjuk neki! Nem! Soha! Készítsünk tervet.
lesz ott fent? Na, próbáljuk ki. Robert! Robert! Hová mentél? Itt vagy bent? Robert! Robert, nyisd ki az ajtót! Na, kérem. Jaj, ne! Jaj, ne! Igyon rá, meg kimarja a torkát! Igyon rá, egy kicsit, tessék! Jaj, orszó atya! Mindannyiunk számára nehéz lesz. De egészen biztos, ha mind összefogunk. És Isten segít, nem? De az Úr támogatásával meg tudjuk fékezni Don Alfonso Santillana gonoszságát. Előnyben részesíteném a nyílt harcot. Ahelyett, hogy elrejtőznénk. Torment atya, igazán fura, hogy én lehetek az, aki nyugalomra és megfontoltságra inthet. Miért fura? Te is pap vagy, nem igaz? Hogyne, de a kakaskodás nem segít. Mindnyájan teljesítsétek a feladatot. Semmi személyes hősködés. Harc közben a parancs és a fegyelem a legfontosabb. Van kérdés? Minden világos? Igen. Mehetünk. Csak utánad. Igen. Tudhattam volna, hogy ezért jössz vissza. Sajnálom, anya, de itt felejtetted. Sosem tanítottalak meg szót fogadni. Remélem nem zavartam meg semmit.
Gyertek! Te is. Raúl! Itt vagyok, Don Alfonso! Hová tűntek a falusiak? Nem tudom, szenyor, talán bezárkóztak a házaikba. Kerítsd elő és hozd ide őket! Azonnal. És keresd nekem egy házat! Hol vannak a többiek? Felej! Hozzád szóltam! Mi van veled? Süket vagy hülye? Süket néma. A jó papok itt hagyták nekünk. Szájról olvasol? Don Alfonso, senki sincs itt. Az összes ház üres. De úgy tűnik, sietve távoztak, mert mindent a házakban hagytak. Hová mentek a falusiak? Nem tudod? Szórakozol velem, vagy mi? Don Alfonso, talán éjjel mentek el, és nem hallotta. Raúl, ne vitatkozz. Kutass át mindent, minden szögletet, és légy óvatos. Igen. Te meg mutasd, ki van a templomban. Tudod, barátom, nem hiszem, hogy elmentek. Szóval azt kéne hinnem, hogy te vagy az egyszemélyes fogadóbizottság. Így van? Nem így van? Akkor mondd csak. Nyugodtan elkezdhetjük a házak lerombolását? És a templomét is? Igen? Nem. Mire jó a templom? A helyiség mit sem ér, a barátaid elhagyták. Értéktelen, ugyebár? Te festetted. Nagyszerű. Nézd csak. Szakállas angyal. Milyen eredeti. Hallgass ide. Ha az angyalod azt hiszi, újra átejthet. Téved, megértetted? Tűnj a szemem elől, mielőtt meggondolom magam. Don Alfonso. Igen? A mérnökök keresik önt. Ez jól néz ki. Átalakítjuk a házat, és itt szállásoljuk el Don Alfonso. Mit szólsz hozzá? Jó, hozzátolthatunk pár helyiséget. Johnny! Segítség! Johnny! Segítsenek! Segítsenek! Ott hátul! Gyorsan! Mi az ördög történt? Kinyitotta az ajtót, és nézd! Gazemberek. Tudtam, hogy kifőztek valamit. Figyelj ide! Szólj az embereknek, hogy óvatosan közlekedjenek a házakban! Ha azt hiszed, megrémülök! Tévedsz! Hallod, Bob? Hallasz engem? Kezdi elveszíteni a fejét. Úgy van. Csak azt látom, hogy hadonászik. Ki tudja, mit mond. Bármit megadnék, ha hallanám, mit beszél.
Esküszöm, hogy megtalállak. És ha így lesz, az lesz a vég. Elpusztítom ezt a sárfészket. És minden házacskáját. Hallasz engem, Bob? Tényleg ismered a fickót? Duduszúnyog. Remélem, hamar elmegyünk innen, nem tetszik itt. Nekem mondod? Alig várom, hogy hazamenjünk. Én is. Siessetek már! Nyugi, nem askodunk rólatok. Egész nap. Jó illat, mit főztek? Babot! Hol a főnök? És mit csinál? A templomban van. Igyekez! Azt hiszi, ott nincsenek csapdák. Csapda? Néhány ödör ragadós szirup. Nevetséges. Egész jó az a bab. Csak túl forró. Ilyennek kell lenni, nem tudtad? Tudom, hogy a babot forró kell lenni, de ez túl forró. Ég a torkom. Egyébként mit tettél bele? Ő főzte. Én ugyan nem. Itt találtam, itt volt a tűzhelyen. A tűzhelyen? Te idióta, megmérgeztek! Mi a fene történt veletek? Megmérgezték az ételt! Marhák, mondtam, hogy vigyázzatok! Orszó atya? Igen? Idegeskednek. Igen. Bocsánatot kell kérnem. Néha jobb elrejtőzni. Nem, atyám. Még nem győztünk. De közel járunk hozzá. Igen. Így jó lesz. Marisol, a főztöd megtette a magáét. Tényleg? Tudtam, hogy bejön. Rettentő. Eleinte nem érzed, de aztán... Ne pazaroljuk tovább az időt. Mehet? Igen! Kész vannak. Siessetek! Gyerünk már! Mozgás! Hozzátok a gerendákat gyorsabban! Gyerünk már! Gyerünk! Mi újság odafönt? Minden rendben van! Eltűntek a kísértetek? Ne is említse őket, az embereim rettegnek tőlük. Az emberei dolgozni jöttek, feküdjenek le, mert holnap hajnalban munkához látunk, nincs több idő. Igen, szenyor, de ez nem jó hely. Nekem éppen megfelel. Miért vannak ébren? Jobb, ha dolgozom. Nem könnyű aludni ennyi zűrzavar után. Mindenkit küldj az őrhelyére, tartsátok nyitva a szemeteket, váltás 2 óránként. És nehogy elaludj. Indulj! Nagyon jól csináltátok. Fantasztikus. A híres fekete sereg sem tudta volna jobban. Srácok, nagyok voltatok. De most menjetek Lupitához. Ez itt nagyon veszélyes. Most, hogy kezdődik a móka, aludni küldenél bennünket, ugye? Tudod, van némi igaza. Jól van, nyugi, nyugi. Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Pár perc múlva elkezdjük. Öregem, micsoda éjjel!
akarom mondani... Celestino, foglald el a helyed és nézd az órát. Mostantól 3 perc, ugye? Igen. Te is felkészültél, Torment? Állítsátok le! Ez mi volt? Menj és nézd meg! Raúl! Raúl! Igen? Szedj össze mindenkit és nézzetek be a házakba! Kész! Kezdhetjük! Nézzetek körül! Óvatosan! Menjünk! Raúl! Ellenőrizzétek a házak mögötti területet. Gyerünk! Gyerünk! Rajta, rajta! Mozgás! Gyerünk! Gyerünk már! Gyerünk gyorsabban! Ha keménynek kell lenni, mi azok leszünk. Én győztem! Raúl! Mit láttál? Semmit, uram. Átkozottak. A templomba! Ti ketten arra mentek, ti pedig arra! Ti ott vigyáztok! Ti arra, ti pedig arra menjetek! Ott vigyázzatok elől!
Bob! Bújj elő, Bob! Tudom, hogy ez személyes ügy. Nekünk kell elintéznünk. Férfi a férfival. Tudom, hogy hallasz, Bob. Sokáig vártál erre a percre. Na, bújj elő! Ugye nem akarod, hogy bántsam Mariát? Ne bújj elő, Bob! Ne tedd! Fölösleges őt bántanod. Itt vagyok. Végre. Milyen régóta várok erre a pillanatra. Nincs nálad fegyver. Az örök idealista. Hál' Istennek nem vagyunk egyformák. Hagyja békén! Maradj ki ebből! Ő az enyém. Hát segítselek el. Kösz a segítséget! Elég volt! Elég volt! Vártam erre a percre. Hallod? 10 évet! 10 évig, hallod? Jól figyeljetek rá! Don Alfonso soha többé nem fog senkit fenyegetni. Rövidesen vendégül látják a Santa Consuelo börtönben, ahol miatta húztam le 10 évet. 10 évig raboskodtál? Hittant oktattam. Majd egyszer elmesélem. Figyelj! Mi lesz az arannyal? Miféle arany? Hogy miféle arany? Az arany, amiért Santiana kitalálta az egészet. Itt hagynád a kincset a papoknak? Miért nem próbáljuk mi ketten megkeresni? Nincs arany San Rolandóban. Nem volt és nem is lesz, érted? Most pedig fogd be.
Még nem végeztünk. Szóval, ezzel a vagyonnal sem törődsz, mi? Nos, törődjünk ezzel a vagyonnal. No, úgy. Hamar visszajövök. Nem lesz semmi baj. Szabadon! Campana, atya! Elhoztam a szivarjait. Na végre! Mária, San Rolando tartozik önnek. Orszó atya elmesélte nekem, hogy maga a nővére. Köszönöm szépen, atyám. Nagyszerű fia van. Gyermekeim, adjunk hálát az Úrnak, hogy megmentette veszélytől. Zák atya. Igen. Valóban pap vagy? Menjünk, Zak. Majd egy este elmondom. Gyere, kedves. Bob, azt szeretném, ha... Mondani akarok valamit. Miguel. Végre van egy hely, ahová virágot vihetek. Köszönöm, Bob. Már eléggé megköszönted. Most indulnom kell. Látlak még valaha? Maria, 10 éven át nem láttuk egymást. Mégsem felejtettük el egymás arcát. Hová mentek? Mindenfelé. Túl sokáig tartottak egy szűk cellában. Szabad levegőt akarok szívni. Írni azért fogsz nekünk? Írni, Maria? Nem emlékszel? Sose voltam nagy levélíró. Még bele tanulhatsz.